Sziasztok, szép napot mindenkinek! A mai nap tegyünk tisztába két fogalmat, mégpedig mit jelent az amatőr sport, és mit jelent a szabadidősport, azaz tömegsport. Kezdjük az elsővel. Mit jelent az amatőr? Itt a sportoló nem profi státuszú sportoló, nem ebből él, viszont elérhet igen magas eredményeket a sportban. Mit jelent a tömegsport? Azaz mai nevén divatosan szabadidősport. Gyakorlatilag itt mondhatnám, hogy a sport mindenkié. Sportolhatsz, bármit, lehetsz, sétálhatsz, futhatsz, hegyet mászhatsz. Itt a lényeg nem az eredmény, hanem a részvétel. De álljunk meg egy picit, ugyanis, hogy amíg ezeket a fogalmakat nem tesszük tisztába, addig hogy fogunk hangsúlyt adni mind az amatőrsportnak, és mind a szabadidősportnak. Írjátok meg kommentben, ti melyik réteghez tartoztok.